Sziasztok, az új az a beatre, az új szövegem. Ja, felnőttem már nem vagyok egy tudatlan kis kölyök, de egy valami ugyanaz a barátokért tőlök. Nincs már homokozó, és elfogyott a tazom, helyettük most az a beatre, a szövegem oda rakom. Önfeledten futkostunk a gangon, nem volt bajunk, az öregek mindig azt kérdezték, hogy áll a hajunk. Fogocska meg bújócska, délutáni alvás, ebéd után a WC-ben egy kis papás-mamás. Akkoriban a lányok még ellenségek voltak, most meg örülök, ha az ágyam a szextől jó behorpad. Nem volt bennünk gonoszsága, hogy irítség se a mai világban, sajnos már ott a pulakése. Minden egyes embernek jó mélyen a zsebében, de annó ez meg se fordult a szüleinknek fejében. Délutáni foci, majd 8 órakor alvásos, meg hajnalig a buliban megy a cigi hajtás. Kím a játszótereken mindig nagy volt a tömeg, most meg minden percben csak azt tanuld, ahogy megy a közeg. Okos teló, okos óra, de buta ez a világ, mára elkocsosult minden, de ez most nem ad ne hibát. Visszamennék, ha lehetne egy 21 évet, de attól félek, hogy visszaszoknék a baby paper-re. Ja, a baby paper-re.